Sziasztok! A Sárkány szakadékhoz kirándultunk el, az orfűi malmoktól indulva. Itt kiinduló pontunkat, a malmok melletti kávézót látjátok. Nemrég már megmutattam nektek a malmokat és környékét, arra a videómra is rákereshettek. A malmoktól a Sárkány szakadék egy félórás séta. Ebből az irányból való megközelítése viszont nem közismert. Szakaszonként mutatom az útvonalat. A malmoknál a szárazmalom épületéhez menjetek fel, ez a 3 malom közül a legfelső épület. Itt kell majd jobbra fordulni be az erdőbe. A forrásház épületét célozzuk meg, ez kevesebb mint 10 perc alatt elérhető. A forrásház egy víztározószerű építmény, mellette van a forrásbarlang, érdekes, kékszínű vizével. Érdemes megállni, nézelődni itt pár percre. A forrásbarlangtól néhány métert visszafelé sétálunk, és a kisebbik hídon átkelünk a patakon. Rövid erdei szakasz következik, és egy rét. A rét végén jobbra a betonútra fordulunk rá. Néhány percet így sétálunk, majd balra befordulunk a faluba, a Dózsa György utcába. Nagyon hangulatos falusi szakasz következik, erről majd balra kell letérni az erdőbe, de ezt nagyon jól fogjátok látni, mert itt ki van táblázva. Itt már közel járunk, elvileg a zöld körjelzést kell keresni, de nehéz észrevenni. Figyelj arra, hogy hol kell lemenni majd jobbra. Hamarosan meg is érkezel. A V-alakú völgy alján csordogál a patak. Rövid, de meredek szakaszok vannak, amik esőzések után csúszósak lehetnek, úgyhogy csak óvatosan. A Szuadó és a Körtvélyesi völgy találkozása ez. A Sárkány szakadék 500 méter hosszú, itt tered a Sárkány forrás is, aminek a vize iható. A nagy sziklák olyan hatást keltenek, mintha sárkányok dobálták volna oda őket. De az elnevezés onnan is ered, hogy a felszín alatt is folyik a patak, és ez a búvópatak néha morajló hangot ad. Hűs itt a levegő, sok a kidőlt fatörzs, ami nehezíti még az előrehaladást, és mindenütt tetemes méretű mohával benőtt sziklagörgetegek hevernek. Bár maga a Sárkány szakadék nem túl nagy, mégis szerintem látványos, és az ide vezető út is nagyon hangulatos. Vissza a falun átmentünk, ahol a fecskék már gyülekeztek, hogy útra keljenek, mert közeledett az ősz. Menj vissza a forrásházig, és innen az utolsó 500 méter legyen más, ez legyen a vízfőtanösvény, mert nagyon klassz pallós sétányon tudsz visszajutni a malmokhoz. Kirándulás ötleteket, program lehetőségeket mutatok be rövid, informatív videókban, elsősorban Baranya megyéből, másodszorban országunkból, és néha a szomszédos országokból. Így ha hasonló tartalmakra vagy kíváncsi, akkor kérlek nyomd meg a feliratkozás gombot, és kapsz majd értesítést arról, hogyha készítek valami új kisfilmet. Sziasztok!